Veszélyi győztes, aki ezzel a győzelemmel bejutott a világbajnokságra. Kovács Edina. Ez nagyon finom. 2 hónapja erre várok. Az töltekezzél. Holnaptól vissza kell állnunk. Drosztanolon, Pritaból, aztán a propán, jön a drotionát, minetropin. Szóval ez a csomag, és már jócskán túléptük az 1 milliót. A te formádat sokan keresik. Nincs behatolás, de jó pénz. Hol vagy? Mindjárt otthon vagyok, ne haragudj. 21, 22, 23. Figyelj már oda, kérlek, jó? Jó, ez nem az a játék. Legyél elegáns, legyél nőc is. Gomb kecsesen! Semmi kedvem azon. How could I carry on now that all love is gone and the pain is too real, it's too true. Mindent tönkre akarsz tenni? 10 év munkáját? It was you. De nekem nincsen más. Mi egymásnak vagyunk. Élni, hogy